Zofika, mondjad anyának. Mondjad anyának. Igen? Igen? Hát na, micsoda történet ez, kérem szépen. Hát micsoda... Oh my goodness! Tényleg? Hát és még mit álmodtál? Hát mit csinálsz, te be akarod kapni a lábadat, vagy föl akarsz ülni? Igen. Hát tessék mondani így 3 hónaposan anyának. Igen. Jaj, de nagyon mondja magáét a cici lány. Gaga? Igen. Júj, hát mit csinálsz? Hát föl akarsz ülni? Vagy meg akarod fogni a... Really, mami? Komolyan? Dumagép. Dumagép vagy? Dumagép vagy? Ha? Tuna? Ez micsoda? Na gyere, fel akarsz ülni? Gyere. Még nem tudsz. Még pici vagy te ehhez. Sophie! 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 Hi, Sophie! Hi, Sophie! Hi, na mondjad, vedd ki a szádból a kezedet, és mondjad anyának. Mondjad anyának. Igen. Jó. Mondja bye-bye.